kutya, vicces. Hogy csinál a kutya? 1, 2, mondjad meg. 3, ajtó, mondjad ablak. Baba, ja, te tudjuk, sír a baba, sír. Szegény. Fű. Mit kell csinálni a fűvel? Mit? Kakát? Piskát? Fűtítja. Ügyes vagy ügyes? Imola ügyes? Imola ügyes? Imola ügyes? Na gyere. Milyen? Bibi. Ügyes Imola? Ügyes? Ügyes? Igen. Ügyes Imola? Igen. Ügyes Imola? Miért mi? Miért? Imola, ez mi az? Na, mondjad szépen, Gede. Nyitom. Na, mondjad, Gede. Ja. Füle. Na, mondjad, Gede. És akkor nyitom. Na, mondjad, ajtó. Ki? Nyisd ki. Nagyon. Kérem. Szépen. Papát adok. Szépen. Az mi az, Imola? Ujja? Ujja. Na, mondjad még egyszer. Ajtó. Nyisd ki. Kérem. Na, tessék. Kapcsol ki. Most vesz, amit mondunk, érted? Igen. Kacica. Imola. Kacica. Gyere ide tátához. Kacica. Na, akkor elengedi máma, hogy mondjad kacica. Mondjad, Katica. Felmászott a ára. Ha nem mondod, nem engedi táta jár bele. Szente baba. Elment tátá. Hova ment? A malomba? Katica. Felmászott a fára. Leesett. Doktor. Here. Katica. Szíve. Papa. Kapsz papát, na. Na, nyuszi ül a fűbe. Nyuszi ül a fülbe. Szundi kálva. Na. Nyuszi. Kál. Beteg vagy? Mondjad, beteg vagy. Nem mit adok. Hogy már nem is ugorhatsz, nyuszi? Zöld fű. Mit csinálsz, Imola? Nyissa? Mi az? Na, énekeld az zöldfűs nyitom. Mi az? De mi az? Mi az? Sapka. Ügyes, Imola. Ügyes? De mondjad ügyes, nyissa a tátát. Ügyes. Nem mondod? Mondjad kérem szépen. De mondjad kérem szépen. Mondjad kérem szépen. Mondjad azt, hogy Miki. Ha mondod Miki, akkor kinyitom. Gyere, lovam brassóba. Na gyere, mondjad, hogy Miki szépen. Mondjad, Miki. Hello. Gyere ide tátához, gyere, puszjon meg tátát. Gyere, puszjon meg. Szereted tátát? Te. És mámát? Az mi az, Imola? Mi az ott? Ez itt mi, rádió? Rádió? Mondjad, rádió.
Mondjad rádió. Akkor elengedis hát, ha járjál vele. Mondjad rádió. Mondjad kuka. Mami. Hajó. Hajó. Tati. És mami. Ezt te mondod? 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 Na, hogy hívnak?